Üdv mindenkinek! Itt van a fagy is megint. Meghozta a csomagot. iPhone 14 Pro. Szóval iPhone 14 Pro. Ez ugye egy kicsomagoló videó lesz csak. Szóval szerintem bontsuk ki, nézzük meg, hogy milyen. És beállítjuk max, meg így ránézünk, hogy milyen. iPhone 14 Pro Deep Purple. Nézzük. Elég jól néz ki ez a lila. Nem tudom így mennyire látni. Mennyire jön át. De lila. Most talán jobban átjön. Nem rossz szín. Ez is teljesen jó lesz. Erre a tokot elrakod, úgyis mindegy. Ugye dobozban még találsz töltőkábelt, de már nem ezt használjuk, hanem MagSafe töltőt, ugye. Valamint itt Európában még adnak hozzá ilyen SIM-tárca kivevő kis izét, meg ilyen Apple sticker, amit nem tudom, hogy használna még valaki. Hát sokkal jobban néz ki így a kezedben, mint videón. Szóval nem tudom, hogy mennyire fog átjönni így videón. És hát ugye ezt még nem vettük le, de mindjárt leveszem. Így nézzük meg az oldalát. Elég jól néz ki. Ez is. Hát és akkor vegyük le ezt. Bekerült ez is. Apple logó. És ott van. Azért így Pro Max után, ugye 4 évig Pro Maxokat használtam. Hát elég más. Hát egy sokkal kisebb. De jó, nem nehéz, ugye. Legyen magyar, ugye. Keressünk egy magyart. Itt egy magyar. Nem vagyok Németországban, de még lehetek. Egyesült Királyság. Itt is beszédnyelvek. Ezt gyorsan megnézem. Ugye a wifi jelszót be kell írni. Ezt beírom. És pár percig ugye eltart. Már eltart, addig nézzük meg ezt a Dynamic Islandet. Na, és tovább is lépünk, ugye. Folytatjuk Face ID. Hát, állítsuk be a Face ID-t. Ezt most így hagyjuk. Megjelent ott a Face ID. Be van állítva. Hát hozzunk létre egy jelszót is. Ne legyenek adatok költöztetve. Bírom az Apple ID-mat. Szóval most itt vagyunk, hogy általános szerződési feltételek. Hát én elfogadom. Miért nem? Hát legyen így. Folytatás. Mobilhálózat beállítása. Kihagyom. Ugye itt rakhatsz be eSIM kártyát. Telefonban nem kell fizikai. És üdvözöl az iPhone. Ez az új iPhone 14 Pro Deep Purple. Még egyszer. Így néz ki. Van egy óriási tégla, egy telefon. És hát ilyen lesz ez az Always on Display. Ez már kikapcsolt állapotban, vagy hát ugye nincs feloldva itt. Érdekes, olyan, mintha még mindig be lenne kapcsolva, de nincs. Hogy mennyire fog majd amúgy merülni, emiatt azt nem tudom, de meglátjuk. Lesz majd összehasonlító videó, ugye erről a kettőről is. Ennyi volt már ez a videó, sziasztok!